Na gyere, Pötyike. Vagy Pötyike, mindig Pötyike. De ide húzhatsz egy széket is, vagy így szeretnéd? Nem. Jó. No. De ide is ülhetek is. Oda is ülhetsz, úgy van. No, szeretettel köszöntünk a Szerazsem Budaörsi központjába, és szeretném, hogyha elmondanád nekünk, hogy a Szerazsem Mini mit nyújtott neked és az egész családodnak. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, hogy egyáltalán elmondhatom a Szerazsem Mini készülékkel kapcsolatos tapasztalataimat. Először is bemutatkoznék, Markó Istvánné vagyok. Mi tavaly április óta használjuk a Szerazsem készüléket, de az előzményeket elmondva, tavaly januárban a férjemet egy agytörzsi sztrók érte, aminek következtében sajnos a nyelés, a beszéd és a légzés központ károsult. Amikor elkezdtük használni a Szerazsem készüléket, egyre határozottabban láttuk azt, hogy ez a készülék az, ami ezen a problémán nagyon sokat fog javítani a férjem állapotán. Mikor tavaly szeptemberben lehetőség nyílt arra, hogy a Szerazsem Mini készüléket megvásárolhassuk, mi voltunk talán az elsők között azok, akik eldöntötték azt, hogy ez a készülék, amelyik olyan sokat javított a férjemnek az egészségi állapotán, megvásároljuk. Ezt a készüléket mi nap mint nap használjuk, sőt napjában többször is. Ami hihetetlen előnye ennek a készüléknek a mobilitása. Oda visszük, ahova akarjuk, ott használjuk, ahol akarjuk, hiszen van hozzá még egy övtartó is, amiben, hogyha esetleg valaki netán otthoni munkát végez, még akkor is használhatja ezt a készüléket. A férjem állapotára visszatérve, és hogy milyen javulásokat látható, vagy milyen javulás látható tulajdonképpen, az megmutatkozik elsősorban a laborleleteken, amire a kezelőorvos azt mondta, hogy ilyen jó eredményeket már rég tapasztalt, ilyen rövid idő alatt. A férjem azóta már nem kényszerül pépes táplálkozásra, mindent megbír enni, azon kívül a beszéde is sokkal tisztább lett, a zsibbadások az arcán és az egyéb testfelületein mind sokkal jobbak lettek. Nem beszélve az én állapotomról is, akinek szintén van egy gerincsérve, magas vérnyomás, koleszterinszint, ezek ugyanúgy a laboreredmények mostani állapotában kimutathatóan nagyon sokat javultak. A gerincsérvem szintén sokkal jobban tudok mozogni, amit egyértelműen csak a Szerazsem készüléknek köszönhetünk, és annak, hogy ez a mini készülék, amelyiket napjában tényleg többször is használunk, nagyon sokat javított az egészségi állapotunkon. Én csak szeretném megköszönni úgy a Budaörsi Szerazsem Központ igazgatójának, mint kollektívájának, hogy ehhez minket hozzásegítettek, és továbbra is támogatnak minket. Nagyon szépen köszönöm, és remélem, hogy nagyon sok idejáró és végül is internetet néző leendő vendégünknek útmutatást nyújt arra, hogy hogy lehet tenni az egészségünkért. Még annyit szeretnék, hogy akinek nagyon fontos az egészsége, az fontosnak tartja azt, hogy ha más nem, legalább ezt a mini készüléket megvásárolja önmagának és a családjának. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. És további szép napot. Köszönöm szépen, viszont kívánok.